Na, ebben a pillanatban el is indult a live, üdvözlünk mindenkit. Na, ebben a pillanatban, és nekem megy is a hang. Sziasztok, Márta is mondja valamit, mondtam én. Köszönj be, mondjuk úgy illik. Hello. Köszönj be, mondjuk úgy illik. Hello. Na, tök jó a hang. Nem, tényleg jó viccen kívül. Na, jó. Bocsánat, szokásos, csak 1080p-vel tudunk live-olni. Ez van, YouTube-on már lejjebb lehet venni. Szóval, a mai témánk, amit a címben is láthattok, 15 cikkel, hogy mi volt ez a hülyeség, vagy tehát ez mi volt, nem is történt semmi, és a csatornánkkal kapcsolatos új videók, az érdekességes sorozatról fogunk például beszélni, illetve a Minecraftra fogunk kitérni. Úgyhogy várunk is bele. Kezdjük, ez gyors lesz a 15 cikkel. Ugye ezzel a podcastünkben hallhattátok, vagy láthattátok ugye a képen, hogy a 22-én meghalt volna a net, röviden, most nézzük meg azt a live-ot, lejárt, megtartjátok itt YouTube-on, ott néztek vissza, és akkor hát igazából nem történt semmi, már ez nem tudom mi volt, tehát te se tudod ugye, hogy mi volt ez a baromság. Hát eredetileg úgy volt, hogy lesz van belőle, csak aztán... Nem igazán lehet, fogalmazzunk így. Úgyhogy hát na, nagyszerű, most el nem tudom mit mondani. Ja, na. Úgyhogy ez ennyi is lett volna ez a 11 cikkes baromság idézőbe. Na, akkor térjünk át igazából a... Hát a lényegre, vagy hát egyik lényegre, amit most így eszünkbe jutott, hogy jó lenne podcastelni, meg akkor meg tudjuk veletek beszélni. Hogy, hát gyakorlatilag, mi ez csak érdekesség sorozatunkkal. Nem kell izgulni, folytassuk, méghozzá a következő ilyen város, vagy ország, az Csehország lenne. És egyébként most kicsik egy spoiler, de igazából úgy terveztük, hogy ez most azért elmondom, tehát azért nem nagy bond, élmény bontás, hogy hogy mondjam, gyerekkor megbontása. Hogy ugye első volt Szlovákia, második, most lesz Csehország, ebben a hetekben, jövő héten már biztos ki lesz, mondjuk a kedden, tehát jövő héten ilyenkor már 100%, hogy ki lesz szinte, vagy 99% mondjuk ennyibe, illetve utána lesz Németország, és akkor már automatikusan legyen Ausztria, meg még Svájcot akartuk, de azt hagyjuk Svájcot, ahelyett ma valamit kitálunk, ami meglepetés lesz. Tehát még egy Ciprus is terve van. Igen, Ciprus, tényleg jól mondod, Ciprus lesz. De azután már tényleg meglepetés, hogy mi lesz. Mondjuk szerintem lehet, hogy Ciprus lehet más kéne. Vagy nem tudom. Jó. Úgyhogy, ja. Ja. Szóval akkor, mondom, most 4 van tervben, még egyszer mondom, érdekesség sorozat Szlovákia volt, most Csehország lesz, úgy kb. Jövő héten, utána Németország, és utána Ausztria. Németország, meg Ausztriát azt úgy egyszerre fogjuk felvenni, szerintem csak úgy, vagy nem tudom, meglássuk, mindegy, na. A Minecraft sorozatunk, hát bocsánat, az előző live, hogy fele szünet volt, de valójában tényleg szünet volt, csak utána nem tudom, aki bagos volt OBS, fogalmam sincs, mi történt. De akkor nem sok mindent láttatok, meg nem is sok mindent csináltunk, elkezdtük a várost, amiben is volt a címbe. Igazából elkezdtem egy kicsit az épületet, már pedig csinált valami üzletet, azt hiszem, Lidl-t, ha jól tudom. Uh-huh. Igen, Lidl-t. Hát annyira, hát olyan sok minden, amíg nem maradtatok le. Igen, de igazából elég benne is volt el, úgyhogy na, ezt hanyagoljuk is. Igazából ennyi. Úgyhogy most tudjátok te is véleményeteket, hogy igazából mi lenne ez a dolog, hogy mi emeltek. Ilyet írhatok országot is, ez az érdekesség sorozatunkhoz. Hát Szlovákiát, Csehországot, Németországot, Ausztriát nem mondjátok, azok terve vannak. Több mást mondhatok például, mit tudom én, Észak-Ciprusi köztársaság, mondtam egy ország, vagy Koszovó, akármilyen ország. Vagy mit tudom én, Spanyolország, vagy... Liechtenstein esetleg. Aha. Nem, ha a Svájcról fogunk csinálni videót, akkor a Liechtensteinről is, mert azon nagyon egybe vannak. Úgyhogy ja. Hát ez egy videóban lesz.
Engem hozta. Halál. Hallod, random kiírta, most már nézem iránytópultot, random kiírta, hogy hostol téged Darius 04, de automatikusan hostol nem, senki, nem tudom, ez bug, mindegy. Ja. És állj be, hogy hostoljon. Hostold a Marcus Darius-t. A Marnoi stúdióval. Na. Igen. De ez már nem akarja, na. Hú, hogy ilyet meg a véleményeteket ezzel kapcsolatban, hogy tényleg, hogy milyen ország legyen, még igazából nektek csináljuk ezt, szóval nektek melyik országra vattok kíváncsiak a mi eladás módunkban, úgyhogy ja. Meg hát azért, ami ahol van is érdekesség, hanem csak ilyen... Svájcom, őszintén... Marino. Igen. Az akkor, hogy például Olaszországról fogunk beszélni, akkor belevesszük San Marinót, meg Vatikánt is például. Ha a Svájcra, akkor belevesszük Liechtensteint. Hogyha Németországra, akkor szerintem Ausztriát is. Jó, lehet, hogy ezt külön videóban rakjuk föl, de ahogy úgy egyszerre vesszük föl köbbe. Külön videóban kéne. Igen, azt igen. De még elválik. Igen. Úgyhogy ötödik ez egy meglepetés ország lesz. Úgyhogy... ja! Igazából... Igen, tudjuk, hogy kicsit vontatott a podcast, és hát nem nagyon van sokszor téma, de igazából... Ja, vagy te vattak olyan sokan, hogy így jól lehessen beszélgetni. És szerintem az, hogyha mondjuk van valakinek, mondjuk 100-an nézzük a live-ot, vagy legalább 50-en, és akkor jól elbeszélgetni, mert akkor nem pörög így a chat, hogy össze-vissza, hogy már szárnyal a chat, vagy hogy mondjam, tehát rohadtul pörög, hanem így el lehet olvasni a kommenteket, és lehet is rá szépen válaszolni, akár értelmes kommentekre, legalábbis arra szeretünk nyilvánvalóan. Úgyhogy tényleg, ez... nagyszerű. Illetve valószínűleg... illetve valószínűleg... abból is lesz a verk. És próbálom a mikrofon nem kitörölni a utólagot felvett mikrofon fáj, de szerintem így majd jobb is, mert akkor tudod, nem a profit, hanem ezért meghallgassátok, hogy milyen. Meg sajnálnak minket, ugye küldik a pénzt. Na. Ja, nincs is donate lehetőség, így nem is olyan csücskék. Majd csinálsz. Na. Úgyhogy mi, ja. Még mit akartunk? Hát igazából ebben kapcsolatban meg mondom, a nézőkkel szeretünk volna így kommunikálni, tehát ti mit akartok. És azért is akartok ilyen podcastbe, meg hát az egyszer most nem egy külön mindenféle ilyen bejelentő videók, hanem tényleg látjátok a csatornán új podcast, így jelez a Twitch vagy a YouTube, és akkor egyben meg is kapjátok, főleg a Twitch-től, mabár, na mindegy. Szóval, hogy nekem, akiket nézek, azoknak így szokott értesítést küldeni, talán Sirius videóiról nem szokott, de azt annyira nem is nézem egyébként. A Twitch jelez, hogyha mi live-olunk. Azt jelzi. Ha én live-olok, akkor telefonról van egy irányító pult. Későn kapom meg, na mindegy. Na, úgyhogy tényleg mondom, gyűjtsük az anyagokat, már vannak anyagok. Igazából, de nem olyan, hanem videóhoz, szóval a Csehország anyagok vannak, például, hát annyit leleplezem. Majd meglátjátok. Annyit mondok, csak hogy nyilván ugyanúgy lesz, mint eddig, hogy alap dolgok, illetve az érdekesség, szóval ennyi igazából, hogy helyek, meg ilyenek, ahogy a szlovákiás is volt, szóval nem fogok mindent elmondani, mert nincs értelme. Ennyi eddig is. Fölmentek a Wikipédiára, aztán... leolvashatok mindent, szóval azért nem is mondjuk el részletesen. Hát de igen, meg csak a videót, szóval. Nem csak, azt tegyük azért nem csak wiki videó lesz. Tehát azért nagy az időt, mi Wikipédiát fogunk felolvasni, mert az, hogy túl egyszerű lenne, meg ki tudja, milyen komoly adatok vannak benne. Például időzóna. Mondjuk. Szóval, hát, na. Azért, hogy kettes időzóna van. Szóval,
vagy nem tudom, mint időszámít. De amúgy is meg fognak szűnni időszámítások már EU-ba is. Már ma max. 1-2 EU kívüli országban lesz talán, de már te nem lesz ilyen a téli, meg nyári, meg ilyen baromság. Nem, már nagyon akarják megszüntetni. Azt hiszem Magyarország, Szlovákia is meg ilyenek itt akarják, hogy ez megszűnjön. Nem tudom, ez egy spóroljanak az emberek, ez arra volt jó, de hát... Hát nem tudom, na mindegy. Hát nem épp, hát nem tudom, nekem ez a spórolás sem fura. Igen, eléggé fura. Hát, ja, kicsit sem fura egyébként. Úgyhogy hát tényleg mondom, nyugodtan írjatok chatbe, mi addig itt elbeszélgetünk szépen. Úgyhogy ja. Úgyhogy hát igen, most ilyen a új podcast design, egyébként azt még tényleg azt még elmondom, hogy lesz egy ilyen outro design, legalábbis érdekességes videókhoz biztosan lesz. Ilyen új autó, meglátjátok, de lényeg, hogy azért normális lesz, nem pedig úgy, hogy eddig, hogy elsötétül a kép, azt annyi, hanem tényleg egy értelmes dizájnt fog kapni. Szóval, hogy na, lesz értelme. Hogy például, na mindegy, meglátjátok, lényeg, hogy normális lesz. Csak azt még ki kell dolgozni. Ami nem lesz könnyű, hogy van rá egy hetem köbö. Mert valószínűleg pénteken forgassuk. Most úgy lesz a helyszín, mert már kéne fogjuk forgatni. Valószínűleg. Úgyhogy ja, minden összejön. Úgyhogy ja. Meglátjátok úgy is. Igen, más lesz a helyszín, maradjunk annyiba, de meg a mikrofon minőség is más lesz, mert úgy döntöttük, hogy a Márknál csak a telefon minőségét fogjuk használni. Vagy nem tudom, lehet átosz a mikrofon szerintem, mert hát, ha meglátjuk, eltonálhatok, úgy egyszerűbb lenne, mert hát, nem tudom. Majd meglátjuk most, ne itten. Most át kell küldöm, mindegy, újságéngépen van vágva, úgyhogy ja, szerintem, na, vagy nem tudom, hogy lesz lehet, na, mindegy, lényeg, hogy, na. Na, nálunk. Na, menjünk át. Na. Úgyhogy... Yeah. Úgyhogy... Na, nálunk. Samsung. Vagy a Samsung Galaxy J6-tal. Majd, de szerintem ne. Piiiip. Na, akkor majd fontos, hogy YouTube-on ha adok, ott kapcsoljátok ki a videónál, hogyha nézitek. Mert akkor ugye... Na, szóval... Nem fasza, igen, na. Na, most nem annyira... ...ölögni, mert mondjuk... De nincs is olyan kés, mert... Na, mondjuk vasárnap van, akkor már... Ugye másnap szóli... Én? Hát igen, jé, hát... Ajj, másnap suli! Na, az már más téma. Na. Közben itt nézegetem dolgokat. Hát igazából nem tudom, most még itt van videóz anyagok, van ilyen mappám. Ilyenkor random bejött, hogy Németország. Tehát nem is köszönt, Németország szeretne látni videót. Nagyszerű. Hát arról lesz. Arról lesz, igen, akkor nem figyelj. Mert mondtuk, hogy most lesz Csehország, mert volt Szlovákia. Szia Zoli, Zoli Görlandot szeretne. Na úgy lesz, most akkor elmondom, mert most vannak itt nézők, úgy lesz. Volt Szlovákia, most Csehország lesz, aztán Németország, aztán Ausztria. Lesz egy ötödik meglepetés ország. Akkor lesz, valószínűleg a hatodik lehet, hogy Grönland lesz, az nem meglepetés. Ezt írtátok.
Akkor meglepetés országot írjátok, akkor se fel kell mondani ez a meglepetés egyébként. Úgyhogy, ja, akkor ötödik ez a meglepetés, hatodik meg valószínűleg Grönland. Ez bár abban milyen érdekességet lehet csinálni, mert Svájcról is akartunk, de arról most mit lehet őszintén? Hát igazából ott vannak Alpok, meg nem tudom, biztos, szerintem lehet. Hát biztos hát lehet. Na, Grönlandról mit lehet? Na mondjál valamit. Jankó, a nagy német birodalomról szeretne látni. Majd a náci Németországban. Hát történelemben az is benne lesz lényegében, hogyha lesz valami érdekesség. Zoli, ez nem Minecraft Live. Minecraft Live-unkról is beszéltünk. Nem voltatok itt, még egyszer mondom, aki nem lett volna itt. Hogy... hát... Várjál. Jó, hogy elkezdtük a várost, ami... Bocsánat, hogy bagus lett a live vége. De azt most mindegy, YouTube-on is meg tudjátok nézni ezt egészet, mert ha minden live-ot fölteszünk YouTube-ra. Úgyhogy, ja. Úgyhogy, hogy írjátok el a 13. cikkes, hogy mi volt az a 13. cikkes hülyeség, hogy mikor fog szerintetek teljesülni, mikor nem. Nyomorunk lesz, hogy 5 másodperc eltelik, vagy max 10, és akkor megkapják az információt, energiát küldenek, minden. Úgyhogy nagyszerű. Na, mindjárt megkapják az információt, meg minél leírják. Tényleg, Jankó moderátor. Zoli az még nem lesz moderátor, nem tudom mikor lesz, mert hát... Akiket ismerünk, azokat úgy, ahogy moderátorrá tesszük, nagyjából. Természetesen, hogy szeretek ismerünk azokban, hogy megbízunk ilyen barátunkba is, hogy ne bonogatnak random. Ha bonogatnának is random, akkor lefőbb elvesszük. És unbannoljuk azt az embert, aki nem érdemelte meg ennyi. Mondjuk, így is logikus. Igen. Úgyhogy még egyszer, akinek nem volt itt, mert a videó úgy beletekerni, úgyhogy... Igazából, hogy még ismételjük valamit, akkor csak beletekergetnek kész. Meg új is ott a leírás beleteszem, hogy mikor, miről beszéltünk. Úgyhogy, ja. Úgyhogy az új autorizán lesz olyan érdekességes videóknál, meglátjátok. Szerintem jó lesz, csak hát azért egy héten van kidolgozni, meglátjuk, hogy mi lesz. Nem lesz annyira fú, de drámai. Megpróbálom. Most mi van most, hogy hiszem, amelyik cikkeljel? Semmi, Zoli. Én is azt akartam, hogy mondj te is valamit, vagy írj a chatbe. Semmi. Nagy dolog nincs, mert igazából nem érvényesült. Valószínűleg újra tárgyalások lesznek egyébként. Szóval ezt azért így mondták. Újra lesz tárgyalva a 13 cikkei. Lesz vagy nem? Hát most mondom én. Már neked késik a live, meg hát mindenkinek. Egyelőre hál' Isten még nem. Hát le kéne mennem a latency-t a live-ba, mert ez rohadt idegesít ilyen podcasteknél. Bár, hát na. Mindegy. Igazából azért nem veszem el, hogyha megszakad, akkor megáll a live, mit tudom én, úgyhogy ez ilyen rohadt idegesítő dolog. És újra beléptem ide. Na. Nem vagyok Hulk. Várjál, most Hulk vagyok? Nem vagyok Hulk. Eléggé Hulk vagyok, nem tudom miért. Én nem nézem a live-ot most. Nem tudom, jó, hogy ránéztem, mert de százon van a mikrofon. Nem értem, Mária. Nem értem, Mária. Nem értem. Mi a mi történik? Nem tudom, bagol a mikrofonom elég rendesen. Én hangulom. Tudom. Tök menő. Jó, mert valaki dörög. Várjál, kihúzom már. Ezt nem tudom. Mi volt ez a bug? Ah, most már jó. Tényleg a bagol a mikrofonom, nem tudom, mi történt vele. Tényleg a bagol a mikrofonom, fogalmam sincs, mi történt vele. Mindegy, bocsánat, elnézést, hogy sokáig halk voltam. Ez van, bagol. Na, úgyhogy, hál' Isten, nem lesz az a 13. cikkes hülyeség, ami elcsesztem volna a netet.
újra tárgyalások lesznek. Valószínűleg. Hát úgy írták, nem, hogy március, vagy mikor lesz a legvégső dolog. Valahogy úgy. És hát akkor lesz ilyen barom, vagy hát akkor lehet, hogy bevezetik, de rá nem lesz. Mindenki lesz szavazva, szóval... Ja, mint a érdekelni az EU-t, hogy mit akarnak az emberek. Nem tudom, itt olyan kommunizmus lesz hihetetlen, majd, hogy kezdődik a nettel, az nem mind, az úgy még az light-os, hát lehet, kit érdekel meg ilyenek. Aztán majd jön a való élet, mert mit tudom én, lehet a pénzügyekbe is kicsit izének, cégeket is korlátozzák. Már most. Jó, de a cégeket is lehet korlátozni fogják, hogy nem arapulhat annyi, vagy ki tudja. És ilyen szocialista rendszer lesz. Honnan tudhatod egyébként? Tehát ilyen lehetett, hogy a net is totál megváltozik, ilyen szocialista net lesz, hogy mit tudom én, nem tetszett fel videó, csak a média, meg egy-kettő nő videós. Lehet, hogy lesz ilyen is. Ezek után, már most elkezdődik, lehet, hogy 100 év múlva, vagy 200 év múlva, 150. Ki tudja, hogy mi lesz amúgy, mert hát... Te is látod, hogy mi van. Mindenki lássa tisztán, hogy mi van. Sajnos. Az hát több millió ember leszavazta ezt, mert indult ilyen no-name valami kampány. Mondtuk ez a live-unkban, hogy lehet megtaláltok YouTube-on. Úgyhogy hát fura. Na, maradjunk annyiba. Meg kell újabb dizájn bevezetni. Jobb oldalt látható képen a mikrofonom egyébként, tehát most nem már profi háttér, mosódást tettem rá. Meg bal oldalon pedig a Twitch-es podcast logó látható. Igen, már mondjad? Mit? Mondhatod, mert elbelkezdtem, hogy hát. De akkor elbelkezdtem, hogy hát, csak beleszóltam, bocsánat. Mindez szerintem nem volt fontos. Mert szerintem az, hogy már meglátjuk, mi az, hogy miért akartál szerintem mondani. Na úgyhogy tényleg. Ez van, mondom, nevezetesség. Tehát na, Csehországból már kigyűjtöttük nagyjából a dolgokat. Még átfogalmazzuk meg ilyenek, szóval hogy mondatokat. Tartomány politika, stb. Vagy a földrajz politika, stb. Történelem, stb. Ilyeneket elmondok, meg egy-kettő nevezetességet is. Ennyi, bárki tudja, hogy még mi lesz egyébként, mert hát lehet lesz ami extra dolog, nem tudom. Milyen nagyon rejtelés valaki. Hát azért nem mondjunk el mindent, mert persze jó, hogy elmondjuk, mert a kollégák tudják, hogy mi lesz, de hogy mindent azt nem szabad elmondani, mert hát akkor nincs értelme. Meg, na, az már milyen mindent elmondasz, értesz? És elmondanék mindent. Aha. Van ilyen mondat, az ő szeptemberben köszönt be, ám akkor még meleg és csapadékos az időjárás. Októberben a hőmérséklet 15 fok alá csökken, és a lompolatófák megválnak a koronáiktól. Novemberben a hőmérséklet fagypont körül ingadozik. Tehát ilyen nagyszerű. Dolog, nem tudom, hogy ki van itt, esetleg nyugodt írjátok, hogy hello, vagy valami. Senki sincs itt. Ne, vannak itt néző utcán kívül, van, de na. Érdekes az olyanak ez a dolga, hogy Grönland, mert amúgy az ötlet jó, mert végig viszont különleges ország, csak hát Izlandon hamarabb lehetne csinálni érdekességes videót, vagy érdekességek videót. Hát Izlandon biztos, hogy több érdekesség van. Az biztos. Grönland az, hogy mondjam, nem is számít annyira hivatalos államnak, az inkább ilyen Dániához tartozik egyébként. Izland azt mondom, hogy full független, de a Grönland azért ilyen bábja, vagy papítja Dániának meg ilyenek, szóval hogy az nem teljes állam, mert most hát eleve Grönlandon nincs nagyon lakos, érted? Ott inkább a Dán kormány adja a pénzt meg ilyenek. Hát lehet gazdaságot alakítani.
Hát most fia, rákeresek Grönlandra nagyjából. Grönland. A föld legnagyobb szigete. Világ legnagyobb közösségi egysége terület szerint. Tehát 2.166.000 kilométer, négyzetkilométer, és ez már Észak-Amerikához tartozik. Hivatalos nyelv grönlandi. Izlandon meg... Izland... Várj, van olyan grönlandi nyelv. Van olyan. Szerintem az olyan, mint a... Nem angolul beszélnek. Nem, dánul meg lehet angolul. Dánul biztos beszélnek ott. Azt szerintem ilyen dános, lehet olyan, mint a amerikai, hogy jó, lehet, hogy több különbség van, de lehet olyan, mint a cseh meg a szlovák között a különbség. Dánia ereje. Na, az a nemzeti mottójuk, hogy Isten segítsége, a nép szeretete, Dánia ereje. Ez ilyen dán, államforma, monarchia, jó, mondjuk Dániában is ez van. Nem, ez ilyen dán királynő, igen. Dánia királynő. Igen, mondom, az ilyen dánhoz kapcsolódik, szóval szerintem az olyan, mint a cseh meg a szlovák közötti nyelv, hogy most érted, egy kicsi eltöri, vagy a szlovák meg a cseh között, hogy nagyon van, de na, érted a lényeget, szóval egy kicsit eltér, de na, azért mégis teljesen. Hát biztos voltak ott őslakosok Grönlandon. Azok voltak, na. Még Szibériában is több van, habár ott se szerintem, na mindig. Siberian Empire. Aha. Létezett valamikor. Na úgyhogy, hát ja. De ennyi van. Ennyi meg egy Bambi. Mi mondaná? Mit lapod más videó szövegét? Jó, nem szokja mondani, de nagyon, de na. Itt, így szólt, hogy szevasztok, és akkor így eltakarja a kamerát. Ámfélem, ugye jó videó, de mindegy, na, nem ez ennyi. Szóval mondom, igazából ismétlem magamat, tudom, de hát aki nem maradt valami videó, úgyhogy úgy is be lehet tekerni, úgyhogy ott az nem annyira unalmas. Csehszvájc. Csehország négy nemzeti parkjának egyike. Csehszvájc. Most komolyan. Ja, mindegy. Most el nézgetem a dolgokat, így kiírkodjuk például Skoda az egyik cég, és akkor ebből is felsőnk, mert azért ebből szlovák cég, nagyon nincsen, de például cseh az van, és akkor lehet, hogy mi spoilerezel? Nem, hát csak elmondom, hogy vannak ilyenek, nem spoiler, mert fú, Skoda, ki nem ismeri? Szóval, hát na, mert hiszem Skodát többen ismerek, mint Grönlandot. Már hát kiskoromban tudtam, mi ez a Skoda, az, hogy Grönland, nem is hallottam, úgyhogy... Ja. Gyedomov múj, hol van az én hazám? A ma attoljuk pedig, az igazság győzedelmeskedik. Pravda, vítězí! Na, mit csinálok, cseh kiejtés, ami úgy szlovákos, de mindegy. Na, úgyhogy, hát lassan befejezzük rá, ott már ma... De bár beszéltünk mindent, ugye? Hát még szerintem más úgy, amit akartunk, úgy elmondtunk mindent. Hát igen, engem kicsit látunk 11 cikkere, meg a csatornánk az a érdekességes dolog, hogy picit változni fog. Tehát mondom, outro, meg lehet, hogy picit a tartalom is, egy picit megváltozik. Helyszín az kettő lesz, ugye, mert nálad, meg nálam, de egyébként semmi nagy dolog lesz, úgyhogy... Meg annyi más lesz a hangmérések helyeken veszel, lehet, hogy tényleg viszont mikrofont, mert meglátjuk. Lehet egyszerűbb tényleg a telefonon nálatok fölmenni, na mindegy. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet. Hát a félről esett a live, én nekem többnek tűnt. Úgyhogy te beszoktottak el, mondom, videóba. Nekem meg pont, hogy kevesebbnek tűnik. Habár mondjuk nekem, nem tudom, mindig... Ja. Habár nekem is igazad van, nem tudom. Mindegy, fura. Na, úgyhogy, hát a leírásban ugye megtartok minden, meg ugye valószínűleg nagyjából a másodpercek is, bár igazából összevisszatettünk hozzá dolgokat, mindegy. Úgyhogy még egyszer most meg is jöttem utána, mi lesz. Volt Szlovákia, érdekességben Csehország, Németország, Ausztria, egy ilyen meglepetés, meg Izland szerintem inkább, mint Grönland, már nem rosszból. Szerintem valószínűleg Izland, vagy Grönland, több valószínűleg, mint Izland. Szerintem hát inkább Izland, de... Úgyhogy, ja, na akkor hát most, ennyi, meg változik az autó, meg a kicsit a tartalom is talán, meg a helyszín lesz, meg kettőféle lesz, mikrofon minőség is kettőféle lesz.
Vagy a márkekbe elfelejtem kitörölni a... Vagy mondom, mi ez? Elfelejtem meghagyni a mikrofonfájt, akkor... Három fajta, mint ahogy a múltkor is. Na mindegy, mondd te is el, aztán... Végzünk. Mit? Hát annyit akartál, csak bocs, hogy beleszóltam, csak még akartam mondani. Vagy hát te szóltál bele, na. Hogy hát most Grönlandon milyen érdekesség van? Hát nem igazán, volt. Nem igazán. Izlandon több van valóban. Úgyhogy ja, köszönjük szépen a figyelmet. A következő live vagy videóban. Valószínűleg videó lesz egyébként a következő, de ez nem biztos. Ki tudja, de engedj, hogy a következő hetekben, elkövetkező hetekben várható az a videó, amit ígérünk az érdekességek Csehországról. Úgyhogy, köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!